Na, hello, hello, sziasztok! Szia Tibi a cseten, hello, hello! Na, el is tűnt, miért, nem tudom miért. Hallatok? Hello, hello. Most már igen, DC-n is. Jó van. Rendben. Szuper. Szóltam volna, csak gondoltam, hogy még egesztesz. Jaj. Jön egy kis podcast. Azaz. Jön a bandit. Na, akkor menjünk a bolthoz. Na, ez gyors volt, Andris. Ez most mi volt? Nem tudom. Valamiért kilépett. Hé, bandit kidobta a szarom. Nem én voltam. Én se. Na, hát a mai részben szerintem akkor bérmunkázunk, ahogy beszéltük itt Tibivel itt előtte. És rohanok a bolthoz, hogy műtrágyázást mi is vállaltunk. És akkor a hármas föld lesz, igaz? Igen, már el is vállaltam. Oké. DC is tudott a bandit is, hogy... Szerintem lehet újra kell indítani a gépét szegénynek. Jó, mondom, nekem is mondom, tegnap valamiért bevacak volt az egész. Jó, hát elméletek a kontrollon látok mindent is. Jaj, és tele is töltötted, köszönöm szépen. Igen, igen. Reméljük az orsó is bírja. Ez ki fog derülni. Ha már mondjuk, hogyha Andrisnál bírja, akkor valószínűleg nálam is fogja bírni. Biztos. Lehet, hogy azért van hozzá kerék, hogy le lehetne engedni. Jaj, mi van itten? Útjavítás. Micsoda útjavítás, jaj. Hogy valami vízelvezetést csinálhatod. Ja, valószínű. Szép nagy föld. És köves is. Hát akkor én megyek emelre. Oké. Köves, de nem a miénk. Úgyhogy ez legyen a gazdájának. Így van a gondja. Hello, szia Lecapó! Hello, hello! Mi az újság? És a podcast. Azaz. De reméljük most már stabil lesz. Jaj, igen.
Te milyen irányba csinálod? Össze-vissza? Én össze-vissza, itt úgyis van benne egy kis sziget. Van. Aztán így mondom, visszajövök, azt akkor itt csinálom. Ez egy szép de kavicsos megoldás van. Sok, rengeteg kő van benne. Be van bőven. Na hello. Na hello. Szia Bandi. Most már talán jó lesz. Ja. Úgy legyen. Igazából ilyen retróban még nem is találtam ilyen kőszerűt, úgyhogy... Na, mert régen nem is nagyon foglalkoztak vele úgy. Hát igen. Régen jó volt kövesen is a talaj. Ugye? Ja, hát ez úgy nagyon jó. Az nagyon jó, ez néha kell. Szalonna sütés minden parti játszott, vagy csak rövidezgetés. Ja, hogy az nem volt, értelek. Már alig várom, csak most ma is dolgoztam. Hál' ennek csak ilyen kis napos műszak volt, ilyen kis ma műszak volt. Holnap még kevesebbet kell dolgozni. Úgyhogy majd látjuk, hogy alapul nálunk is ez dolog, aztán. Már most mi is nagyon várjuk az első ilyen Garden Party is megoldást. Hello, szia Tamás! Az nagyon jó, szarvas gulyás. Nálunk is legutóbb ilyen birkapöcös megoldás volt. Meg hát jövő hónapban nálunk itt lesz a hónap végén a birka főző fesztivál, úgyhogy megyünk oda ezerre. Nyáronnak jönnek visszafele ezek a fajta rendezvények az ember életébe. Nem fog a fékem, elgurulok. Tényleg azt majd az Etornál meg kéne csinálni. Adni neki fékerőt. Mert az elég a gyinálva. Elég karcsú, szerintem.
Még Andris is panaszkodott rá, jaj, jól igen, igen. Meg akartam csinálni, de hát szokás szerint elfelejtettem. De nem is néztem, hogy körülbelül hogy van beállítva. Hát szerintem valami nagyon kicsit adtak neki. Na, vagy lehet nincs is. Hát lehet. A minimálisat szoktak azért adni. Hát eredetileg a Dutrájú 2,25 ló. Hát az lópikula volt. Azt 5-re fölvette, azt úgy fékezett, mint az állam. Az jó volt. Csak az meg túl könnyű. Ja. És hogyha van is valami értel utána, akkor meg azért nem áll meg. Hát tudod, elkezdem már neki úgy, mint tavaly, hogy akkor súlyt is adok, akkor megint adhatok neki erőt, akkor már fordulatot is, aztán ide már jössz, jó, akkor én megyek lentre. Jöhetsz ide is. Nem, megyek nem lentre. Már semmi gond, megyek én lentre. Már rongyolok is. Jó, meg itt úgy az is jó. Hát, ez ilyen szervezett fejetlenség ez a fő. Hát ez az. Hallod, épp azt néztem, hogy nem hiába lesz ebből aránylag jó kis bevétel. Úgyhogy... Máté, köszönöm szépen a követést. Szia-szia, üdvözöllek itt köztünk. Hú, már megijedtem, hogy végeztünk, de hát... Azt nem mi voltunk, az Andris volt. Igen. Az Andris volt, jaja. Hát azért olyan. Van gyorsak nem vagyunk, igaz? Hát, ja, igen. De azért elég jó kis megbízása volt Andrisnak 5700-ért. Igen, az egész jó. Hoppá. Na, mondd mi a hoppá? Szerintetek a Zephyr azt tud úszni? Nem. Nem. Akkor semmi. Akkor semmi. Akkor én jövök itt keresztbe, amit szólsz hozzá. Nem tudom, te hogy tervezted. Én most csak így körbe jöttem, aztán... Igen, azt látom. Aztán megyek is vissza akkor. Nem tudom, melyik irányba lennek, csak csinálom. Csinálom majd a másik felét úgy, ahogy te így lefele, föntől le. Én mert akkor kezdem a másik végébe, a szívek akkor oda-vissza én is. Csak mondom, akkor itt visszamegyek ezen a részen. Csak mondom, már akkor úgy megyek vissza, hogy nem üresen. Hát... Maradsz ezen az oldalon, én átmegyek. Ja, hogy így hosszára nyomjuk? Hát szerintem ja, nyomjuk hosszára. Jó? Jó. Átmegyek a túloldalra, és akkor nyomjuk hosszára. Hát, Máté, most úgy áll a helyzet. Igazából, hogy eddig nem nagyon volt Discord csatornám. És hát volt, csak nem volt publikus. Most, mint hogy látod, azért a Stream Elements ki is írta, hogy beírtad a DC-t. Tehát vannak ilyen cool szavak, úgyhogy most már nekem van Discord úgymond szerverem. Tehát én is most próbálom kialakítani a dolgokat. Szépen apránként persze. Úgyhogy én oda csináltam, tehát én is várom szívesen az emberkéket. Különböző dolgokba, tehát én most próbálom magamnak ezt így úgymond a
követőknek, előfizetőknek, feliratkozóknak, és akkor a Discord automatikusan őket besorolja, hogy melyik csatornát használják. Tehát például aki Twitch-en előfizető, az mit tudom én, az úgymond VIP-ba kerül be nálam. Az előfizetése révén van egy ilyen lehetőség. Hát itt akikkel játszunk, azok persze prémium. És akkor a szobákat kialakítottam, stb. Tehát, hogyha van kedved, akkor csatlakoztatsz hozzánk nyugodtan. Mindenkit igazából szeretettel meg szívesen várunk, hogy tényleg nálunk is kialakuljon ez a csoport. Tehát én nekem már úgymond van, csak még annyira nem ismert. Még igazából most kezdjük el hírelni. Ugye nálunk is a Discord szerver az úgy enged majd be, hogy nincs hozzáférés a főhöz. Befejeztük. Vadi visszaadta. Ne bozz. Biztos végeztünk. Dehogy végeztünk. Hát be van trágyázva. Pénzt kaptunk érte, úgyhogy végeztünk. Mert mennyi volt? 19 000? Igen. Igen. Akkor jó. Már megijedtem, hogy bocsánat. Trágyázós nincs is már. Akkor betakarítás. Jaja, az marad. Én meg itt csóválja a farkátok is, hogyha műtárgya szóló. Hát örül neked. Mint a kiskutya. Azaz. Feltételezem, nem a burgonyát akarod elsősorban. De beletrafáltál. Csak azért, mert van cirok. Elmegyünk, aztán azt intézzük. Az jó, mert a ciroknak jó az ára. Általában. Szeretjük. Ja, úgyhogy visszatérve a Discordra. Tehát a Discord csatornára is, mikor valaki bejön hozzám, tehát ne jegyjen meg. Van egy szabályzat, amit el lehet olvasni, nem kötelező, de azért érdemes elolvasni és betartani. És van az alján egy pipa. És ezt valaki kipipálja, akkor onnastól kezdve a szerveren kap egy alap rangot, ami után bizonyos csatornákhoz hozzá tud férni. Tehát ezt automatikusan egy bot fogja majd neki elkészíteni, ezt a rangot, tehát rögtön. És figyelembe veszi ott is, mert össze van kötve a Twitch-el a Discord szerver, hogyha itt a Twitch-en, most mondok valamit, előfizető, akkor ő például a VIP rangot fog kapni. És neki külön van hangcsatornák létrehozva, illetve szövegcsatornák, amin úgymond tudnak esetleg játékot szervezni, vagy játékos társat keresni, vagy éppen játszani. Úgyhogy is akkor igazából mindegyik szobának vannak bizonyos részei. És tehát mindenki tud... Vannak az általános csatornák, ahova mindenki be tud menni, és akkor ezen felül meg vannak ezek a
továbbiak, hát ezt elég nehezen hoztam össze. De azt a végén csak sikerült. Hát 22 vagy 57 a két értelmes betakarítás. 22 az itt van, kezdjük akkor először is azzal. Nem legyen oké. Szerintem nem kellünk oda ketten. Jó. Mármint hogy alatni, hanem akkor én nem még erre autóval, hogyha te alatnál. Jó, gyere, hozzad. Vagy csak itt centizni kell a kapunál. De láttam, hogy Bandi megmegy, valami más munkát csinál. Csatlakozom majd még én is. Csak jó, még ezt a kettőt itt megcsinálom. Csinálja nyugodtan, jaj. Csinálj csak. Hát, ott van a nagy 64-es. Ezt tízét a lajlazítani lehet, abból is egy 30 ezer bejönne, de hát azt egyedül. Hát azt beszéltük is, hogy az... az brutál. Hát az, az a föld az, amit múltkor két órán keresztül ketten arattatok. Így van. A hullámas utas. Így van, a hullámas utas, jaj, tényleg az, az olyan volt. Egy pillés jövök. Oké is. Hossza. Van még egy csomó vetés feladat, de hát az úgy se éri meg. Hát igen, a vetés az, az nagyon nem éri meg, főleg ilyen kis vetőgéppel, ami nekünk van, tehát az a retro pakkos vetőgép. Ez, ezzel nagyon nehéz lenne. Ma túl független, hogy alapvetően az egy kis térkép, tehát kis feladat vannak rajta. Tudod, hogy majd a Nordon, a 36 méteres John is egy betérben. Ja, ugye? Tényleg most ötöttem le. Mikre? A Nordnak jött frissítés a térképhez. Vagyok. Oké. Okay. Oké. Okay. Éppen Andris itten moldogatja a Nordot, mondtam neki, pont most előttem le, hogy hívják ott az új frissítési részét. Az 1.7-et. Buta vagyok, meg is vehettük volna ezt a főbe. Na majd a következő. Mindegy. Ja. Meg is vetted? Akkor a következőt? Az merre lesz majd? Messze, az 57-es. A térkép bal
mondanám. Az ettől a földtől azért picit nagyobb, de nem sokkal. Inkább megállok most már. Nehéz ezzel az ifával. Ugye? Nem egyszerű így valamiért. Nem tudom, Máté... Van egy kisebb erő. Igen, beszéltük azt ez is. Ez igaz. Máté, itt vagy még? Nincs mit. Na, Máté van nincs itt. Lehet, hogy nem azt akarta hallani, amit mondtál. Hát lehet, hát most figyelj, én is igazából, tehát most a Discord szervert megcsináltam, úgyhogy szeretném én is, hogyha tudod, beindulna. Igazából ott van a Facebook csoport is. Jó, hát vannak ott is emberkék, meg tényleg, hogy hívják, de igazából oda nem tudok akkora volumenű dolgot, mert igazából megosztom, hogy a YouTube csatornám van, ezeket a live-ok, amikor felkerülnek. Tehát igazából azért lenne jó tényleg ez a Discord, már én is azért beláttam, hogy ezt vinni kell, hogy tényleg akkor egy közösség ott legyen, bárkinek bármi észrevétele van, vagy valami olyasmi, vagy bármi egyéb, akkor azon ott tud írni. És akkor tudunk esetleg ottan kommunikálni a többiekkel is, és akkor mit tudom én, az úgy jó lenne, mert akkor tudná az ember egy loyalty-t szervezni, egy ilyen együttjátszásos, most RTS-be, vagy éppen akármibe. Meg tudnánk ezt így oldani. Uh-huh. Egyszerűbb lenne ott összehívni ott az emberkéket, akkor aztán majd látjuk, hogy alakul ez, amint alakul ez. Most nézegettem volna szegény tényesának is, meg hasonlók is, hogy vissza kéne adni azt az 5000 pontot, mert akkor még a tagság az úgy volt, hogy az elején, hogy pontot, tehát hűségpontért lehetett kiváltani. Uh-huh. Hát szerinted megtalálom, hogy lehet visszaadni a pontot? Nem. Hát nem. Most ez egy kicsit úgy bosszant ez is. De hát ami késik, az nem múlik, csak sokáig, úgyhogy előbb-utóbb csak meg fogom találni én is ezt a megoldási részt, hogy lehet ezt megoldani. Olyasmire emlékszem, hogy amikor ugye a pontot elkölti, akkor te, mint admin, csinálhatsz olyat, hogy nem tudod teljesíteni a kérést, ezért ugye visszautasítod, tehát nem fogadod el ezt azt az adott kérést, és akkor visszakapja a pontot. Maradj, hát én ugye fordulok itt. Ja, jó, oké. Az a baj, hogy nincsenek ott, ahogy hívják, ne?
a kérésbe. Mert hogy suttogó üzenetbe küldtem el nekik a dolgot, és most valamiért a kéréseknél, vagy a pontbeváltásos résznél nem találom egyiküknek se a nevét. És úgy találom meg, hogy teljesítve van, és semmi más nem tudsz csinálni. Tehát a kérés már valóban nincsen azzal, meg. Igen, azzal már nem tudsz akkor mit csinálni. Most azt nézegetném, hogy esetleg lehetek kisorsolni bárki másnak. Tehát ilyen pontot, mert akkor úgy adnám nekik vissza. Aha, hát... nem teszem már nekem. Na, megnézem, hova kell ezt vinni. Csak az a gázsos. 57. Béla bácsihoz kell vigyen. Igen, és akkor 57-nél találkozunk. Oké, addig megpróbálok oda eljutni. Hát az viszont már mi pénzünk lesz. Jó. Gyorsan átmegyünk itt a Föld útra. A 37 az jó. Silózni is tudunk majd. Igen? Beírt. Igen, már sötét zöld. Szuper. Itt az 54-en mi van? Fennakodik a tábla. Ó, de mi a Béla bácsihoz kell hozni, hiába felkiáltom a jeles. A farkas zsolthoz kell. Ja, biztos a bandiét kell a Béla bácsihoz. Ah, lehetséges, igen. De ennyi, mert biztos nem. Nem. Hát akkor nem tudom, hogy miért oda teszi a felkiáltójelet. Most keresem ezt a farkas Zsoltot. Lehet, hogy az előzőnek valamiért ott maradt. Ne, csak azért nem lett az enyémet, mert én találkozottam. Aha. Értem. Az baj, hogy nincsen farkas Zsolt. Hát várjál, azt mondja, hogy betakarítás. Nincs olyan átverő, hogy farkas Zsolt. Cirok. Itt van. Honnan? Kovács Béla, 22-es, Kovács Bélához kell vinned. Hát de ott vagyok és nem fogadja. Kovács Béla? Igen. Na, most tette ki az ít. Nem tudom mi történt, de most kiraktam. Ja. Nálam megbolondult. Nekem Farkas Zsoltot ír. Aha.
Na, a vonat is megy már. Útközben Tibi, találtam egy földet, úgyhogy gyorsan megvettem. Király, jó. Szirok van rajta itt az 54-esen, lefele menet. Beléd fér, vagy... Hát még 56%-nál vagyok, úgyhogy nem kell rohanni. Majd most itten próbálom, itt olyan... Ilyen medencében van benne ez a föld. Ah, király, lehet benne itten bohóckodni. De... Megpróbáljuk itt a dolgokat. Ha hát az 54-esen van. Ugye valamit itt van, hogy megyek. És megy a vonat. Megy a vonat. Még jó gyomos igazából a földecske, de hát... Hát te útba esett, nem? Ah, így van. Hol egy kis pénzt. Hát a szecskázót meg tudjuk venni. Ja, azaz. A kis forsitot. Megérkeztem. Jó, még rájössz. Körbejártam a térképet.
Körbejártad? Jó van, az uh-huh. nem ismerkedünk vele. Igazából tényleg, amit beszéltünk is, hogy ez az alsó szemnek az alapja. De nekem is a kulcs volt az elején. Csak nagyobb. Nagyobb, mint az alsó szem. Igen, mert ők is részletekbe adták ki. Hogy először csak az a felső rész volt meg. Itt a sín. Sínen az elsőten nem is lehetett átjönni. Valami ilyesmi volt. Utána bővült. Hát másabb lett, de hangulatos most ez így. 57-esen mi van? Cirok. Lassan végeztek a tömbbe ezen a kicsinben. Ah, igen, már most mindjárt végzek, aztán megyek oda. Akkor elindulok a másikkal. Jó. Oké is. Hello, szia pasó, szia-szia. Bárhogy gondolkozok, nem tudom, hogy át lehetett-e jönni a tarsi nekem. Én már inkább arra emlékszem, amikor már át lehetett jönni. És igen, akkor átjöttél, akkor teljesen erre lefele jött. Itt volt egy ilyen szőlészet, mm-hmm. meg erre lefele volt a nagy... sertés, nem sertés, van. Birka. Birka is volt, így van. És itt. Akkor még tovább. És akkor mentél fel, arra. Ott volt a szőlészeti rész, hogy akkor meg volt a szőlők csinálva, és akkor utána úgy mentél le. Így van, és utána voltam arra legelőtt. Így van. Mennyit szórakoztunk ott, ki tud nagyobbat esni. Ja, meg hát ott az ilyen oldalt volt egy ilyen... Hát ott volt előtte az a szűk híd. Igen, meg az, hogy, hogy egy nagy emelkedőn volt fenn, hogy egy hegyoldalban lett volna az egész, és ott a hegyoldalból ott silóztunk, emlékeztek rá? Uh-huh. Uh-huh. Hát ott... Hát ott a nagy 52-es volt talán az, akkor hát ilyen nagyon hosszú föld volt, neked, hogy... és utána össze lett szánta az 53-as, úgyhogy még nagyobb lett. Ja. És folyamatosan silózás volt rajta. Az zúra volt. Mi az, a Marha telepen volt bent a... krumpli mosó, mert akkor ugye volt letöltve külön krumpli mosó, meg krumpli kuszológép is, folyton oda hordtuk, azt mindig összeakadtunk a bejárat már. Ah, igen, szűk volt ott, igen, az átjáró rész. Rendszerint valakinek köszönhetően, nem tudom ki volt az, aki nem várta, még a többiek kijönnek. Ah, nem is emlékszek rá ilyenekre. Ó, köszönöm szépen, pasó, Dacapó nevébe is az előfizetés, köszönöm szépen. Azért, hogy hogy tudnánk eljönni, hogy meg kell kerülni mindent. Hogy érted, hogy ups? Köszi, köszi. Venni a végösszetek? Igen. Igen. Akkor gondolom nem kell válni az a föld, ugye? Nem. Visszaadhatom? Nyugodtan. Megköszönjük. Hú, micsoda sort húzok magam mögött, Roy. Inkább én, nem? Hát most már te már utol értek. Igen. Mindegy, akkor is köszönöm szépen, pasó.
Igen, nagyon szembefordulom, még nincsen úgymond. Centrum, A-tól Z-ig. Avitanin. Avitanin, azaz. Na, na, na. Ez nagyon tetszik, ez a csatorna átré. Csak jó. Akkor érkezik a felmentő sereg. Elengedem a forgalmat, akkor ott van meg. Ja, igen. Hát, a leggyorsan megy előre az ifás, így van, de hát most így szépen átbanduk voltunk, ő volt a hátvéd. Védett minket az aiktól, hogy belénk ne jöjjenek. Az is van mindig a leggyorsabb, mert az megy előre. Ez így van. Ennyi. Tehát most, most én voltam a leggyorsabb. Oda néz, Bandi is mindjárt itt van a Porsche-tán. Hát jó, kézbe hozza, gondolom. Ja, lehet. Ez fut vele, tudod? Szalabja, igen. De eskü úgy gyorsabb lenne. Hát sok esetben igen. Szedjem, de nézzétek meg, mit hozok magam mögött. Esküvői felvonulás. Az jó, mert most az ellen mind tudálnak össze-vissza tűzködni nálunk, és mint a 34. esküvői menet megy el. Folyamatosan nyomják a dudát. A szárnyon nyitva van az ajtó, ablak, minden, mert áll. Most gondolkozok, hogy lehet meg kinek kapcsolni a klímát, mert harmad meleg, fület meleg van nálunk, nem tudom, felétek milyen az idő. Meleg, egész nap meleg volt nagyon. Mondjuk a házban nagyon jó, mert itt ilyen 23 fok van. 27? Hát ez egy kicsit sok. A konyhában 29 és fél. Ott már bekapcsolnám a klímát, tudom. Hát ott megy a fűtés. Ja, ott megy a fűtés. Ott megy a fűtés, hát igen. Hát meg a diszkóvilágítás. Igen, a diszkóvilágítás, így van. Utána? Nem. Ez a híd az enyém. Ennyi. Megoldottam. Ja, én meg közben itt annyira nézek jobbra-balra össze-vissza, és kicsit elhagytam. Hát minden mag számít. Nézd, Tibi. Jönnek. Azt tényleg. Igazi esküvői menet, mennyi még a egy Dunáján nyugod neki a Dunát, tudod? Meg a lufikat, tudod? Mennek szép sorba a Bandi után, ügyesen. Teszel még egy költ a... ahogy hívják, a térképet. Az összesait be is ütött magad mögé. Hát a francia térképen volt az, mikor a... megálltunk keresztbe ott az állatkereskedőnél, hogy adtuk le fel a dolgokat. Mm-hmm. És ott olyan sűrűn meg gyorsan jöttek az nagyon autók, igen. Hogy kint hagytuk, és akkor számoltuk, hogy tizen nem tudom hányig felgyűltek az autók, és utána szépen apránként az aikat vette elfele. Ja, és, akkor csak, és akkor tűntek elfele az aik egy idő után, a veszteglés miatt. Halló, Habci! Itt nem kell Tibinek szurkolni, itt nem. Hát képzeled el, hogy hogy gyártunk, hogy valami DirectX probléma miatt nem akar elindulni nálam. Tegnap volt Windows frissítéstől kezdve mindenféle frissítésem, és valamiért nem indul. Habci, itt én vagyok a leggyorsabb, mert én ülök az ifába. Ennyi. Na, nincsen... túrán, nem vagy túrán?
Ajaj, Roli, már üdítenünk kéne. Maradjál, ma is vagyok. Ja, jó. Akkor nem mozdulok. Na. Ja, telóról nyomott. Jó. Vele meg nem akar írni senki. Hát borzasztó. Az... Itt is van, alsó ülakon is van egy kocsma, majd beülünk, azt hiszem. Majd beülünk oda, ja. Azért kopik rendesen a vas. Hát mi mindig abba a lezser, farmer pulcsis megoldásban nyomunk. Hát borzasztó. Ez így borzasztó, habci. Nincs társaság. Ja, nagy terelésnél borralja a vizet. Vigyázzak majd rá. Jó. Ez nagy terelésnél nem indul át, tehát igazából nincs ölejjeg maga. Ilyen gond nincs, ja. Kicsit tuningolni kell majd az ifán. Kacska nem gondolsz, oké, nem mindegy. Gondi, idítsünk. Te jössz, te is ki? Igen, ez itt a Box utca most. Jó. Box utca. Én vagyok a szervíz csapat. Közben akkor lecserélem a kerekeket, jó? Oké. Belső potkocsit elé. Az igen. Igen. Az még a másik földről lett tele. Azért profi ez a Forsyth Combine. Megy a rázóasztal is, minden. Nagyon állatú meg van csinálva. Nem értem, apci. Hát ha nem megy, akkor kuplom. Ja, igaz. Jó, most már értem. Jó, most ez... A haverom adott most a munka kezembe egy ilyen talár kihánya vannak a... Ki mit csinál a szobába? Ilyen keresztrejtvényes dolgot. És akkor mondják, hogy az egyik főz, a másik mos, a harmadik takarít, a negyedik sakkozik. És mit csinál az ötödik testvér? Erről nem figyeltem eléggé, úgyhogy... Tehát a testvérek közül megvan az, hogy ki mit csinál. Van öt testvér, azt mondja, az első főz, a másik mos, a harmadik takarít, a negyedik sakkozik. Mit csinál az ötödik? Hát hallott, kapci iszik, úgyhogy iszik. Ennyi. Nem, sakkozik. Sakkozik, mert egyedül van majd sakkozik. Így van. Szerinted... Igaz, tényleg. Szerinted világomat nem tudtam ez a megoldás. Mindenre gondolkoztam, csak ezen nem. Hát de logikus végül is. Hát igen, csak tehát olyan szinten le voltam zsibbadva, hogy semmi, hogy hívják, úgyhogy most is olyan vagyok különben. Nézi a többieket. Hát igen, mégis úgy is lehet. Vagy kiadta a munkát, tudod?
Hát én azt is annak olvastam, amit kapsz írt, hogy nem tudok írni, hogy nem tudok inni. Szóval azért... Én sem megyek el a Rózanészért sehova sem. Milyen rossz lenne már hapci, mi? Műsz a kocsmába, azt még inni se tudsz. Hát az borzasztó. Mondjuk, igen, nem szimszeztek, jogos, mert ott egyedül is lehet sakkozni, ez tény és való. Hát na, igen. Mondjuk igen, szimszeztem én is. De egyébként annyira nem, hogy hívják, nem rossz az. Az a baj, hogy nincs módon is lehetőség rá, hogy multiba nyomjuk. Megteltem. Na, meg az jó különben a Sims. Lehet bohózkodni. Természetesen jó messzire kell vinni, akkor a Béla bácsihoz. Kovács Bélához. Ott adják a legtöbbet? Úgy bizony. Körőr van itten benne, hallod. Jó, én is meg... Várjál, Bandi, én is megtehetem ezt a kicsit. Szedd már le itt. Hol, mi? Merre? Marad? Itt vagyok, várjál. Ott, ahol a fara van. Nem most komoly. Aha, ennyi, nem fért már bele. Így van, E14. Most azt nézem, hogy hol tudunk visszamenni. De szerintem itt a köves úton. Itt, ahol jöttünk. Hova vissza? Hát a tanyára, hát más már most nincsen. Hát így keresztbe előre. Ja, ott van csatorna és vasúti átjáró is, meg mi egymás. Tanulj a mestertől. Jó, én oda sem nézek. Oda sem merek nézni. Na most meg világosabb zöld lett. Csak nem olyan sötét zöld. Az világosabb zöld volt. De most, de amikor legelsőre néztem, akkor sötét volt. Akkor sötét volt, remek. Na, akkor mindjárt csinálunk egy ilyen esküvői menetet. Elindultam a tanya feletti bió. Jó, oké. Okay. Én is. Csak én alternatív útvonalon. Majd akkor úgy megyek, hogy leadom az árut, és akkor vissza a tanyához. Ó, nézem, már öre papa megittem, hogy hívják át, akkor csak megállunk. Pecázik a csávó, nézem meg. És fogott is valami? Hát a pecabotot, azt fogja, nézem. Hát az már egy biztos fogás. Komoly. Nagyon durva. A mestertől tőlem, jaja. Azt hiszem, hogy most kezdi el forralni a vizet az ifa. Emelkedőnek fölfele. Na, erre jönnek most ő. Már megitta, meg hűtötte, ott volt a kis szatyorban, a hálószatyorban, ott volt benne a csatornában, hogy hűtötte.
csak nem volt publikus, tudod. Akkor fogja. Ez igen, 3 km per órával száguldozom. Kettő. Hegynek mész felfele, vagy mi? Egy kis domb, igen. Nem hegy, dombocska. Öt, hat, uhú, gyors rúg. Gyere már, te szerencsétlen. Megállsz ide, figyelj, pont a táblánál. Ahogy akkor végighúzzuk. Ha már megnéztem, nem letolok valami. De nem, sajnos. Nézd meg, most kell az összesnek. Mennék át a vasúti átjáron, szerinted? Már olyan messzire vagy, nagyon. Dehogy még az első vasúti átjáronnál jövök. Még most érek vissza az 54-eshez. Na, hát rendben. Én már itt állok a tanyának. Hát jó van. Na, fors itt. Na, jó van, rendben van, Habci. Köszi szépen. Szia, szia, vigyázz magadra. Szia, Habci. Én most konkrétan úgy jöttem át a térképen, hogy mindenen is. Közben már megnézzük, hogy van-e már. Hát még nagyon gyászos, még két autó követ csak. Az még nagyon kevés. Még gyászmenetnek se lehet mondani. Az semmi se. Na, hát azért is lassan megérkezik. Igen, igen. A órák kérdése. Kellenek az ifának egy kis erőt adni, mert ez... Azt beszéltük meg, az etor. Nagyon győzös. Na, jó napot, meghoztam a cirokot. Ez az első pótkocsi volt. Azért jobban fizet. Így saját zsebre föld. Okay. Mintha megbízás lett volna. Na, ennyi volt akkor. Itt egy ilyen... Már 30 ezeret kerestünk ám vele. Akkor gyere, már még én csurig vagyok. Jövök, jövök, csak még ki kell innen bóklászni a... forgózsámos boltkocsival. Úrajt, most nézem, ebből tudod milyen jó kis izét lehetne csinálni. Gondolj be, itt végigállítani a két oldalán izéket, kombányokat kinyitott csővel, most valamibe átmenni alatta. Tiszteleg? Aha, az esküvőn is csinálgattak régebben ilyeneket, az ilyen mezőgazdasági esküvő, hogy itt tudod, alatta mentél át, és akkor mint ahogy a... vagy a katonai esküvők, amikor tudod, a kardot kitartják, és aha, akkor alatta kell átmenni. Mezőgazdaságiak már így csinálták, láttam ilyet. Ugye haláli volt. Egy pillés vagyok addig én is. Oké.
Így is lehet. Jóval elég lesz, már Bandi, köszi. Mondom, elég lesz. Könnyen, mert a levegőben gyorsabban ment ez a ifa. Igen. Az alsó sebességfokozatai szerintem nagyon szaró vannak megírva. Szépen megérkezték. Igen, padlóig nyomtam a féket. Na, szép mennyiség, 10 000 még. Na hát akkor ennek is kell féket állítani. Melyiknek? Az ifának, nem csak lóerőt. Hát érdemes lesz egy kicsit átvariálni rá. Járművek leasingelési költsége. Sost. Addig. Mondanám, hogy tükörből tolattak, de ez a nem nagyon van. Kicsit körbe mossuk a gépet. Meg is tankoljuk már akkor egy úttal.
Negyedikig megy föl az IFA 40-ig, majd utána 5-be 40-től 75-ig. Tök jó az elosztás, nem? Igen. Karbantartás is megtörtént. Van krumpli. Szedjük azt. Vagy inkább... Hát nem tudom. Csillózzunk. Hát nem tudom, végül is szedhetünk krumplit egy kisebb földön. Ezt meglátjuk, milyen lesz. Bocsi, vagyok. Milyen helyzet? Semmi különös. Hát, hogy végül is... Két föld van, ami krumpli van. Hát nem olyan nagy fődök, ezek vállaljuk be, aztán csináljuk. Jó, akkor én megveszem a földeket. Jó. És akkor egy gép, nem? Tessék? És akkor kettő darab burgonyaszedő. Hát úgy lenne érdemes, ja. Csak melyik? Hogy melyik? Hát azt én már bérlem is. Jó. Most ugrik a majom a vízbe, hogy mennyire lesz bagos. Bondi, szedni akar? Ja, már bent vagy, jó, oké. Akkor én ifázok. Aha. Úgyis hozzám jött az ifa. Melyiket csináljuk először? Hát ugye a tanyánál ott van a 44-es, vagy mennyis, azzal kezdjük. Oké, jó. Megyek én is oda akkor. De egyébként, ha jól láttam, akkor 30-osan is az van, és az is kicsi. De az még nem jelezte, hogy be van érve. Csak erre a kettőre volt még piros. Na, ma a 30-as is piros. Már az piros nálad? Várj, mindjárt nézem. Ja, hát az ott van fent, igen, a felső részen, azért nem figyeltem, bocsánat. Kicsit körbenézünk belülről is, hogy milyen a gépezet. Kis sárga kacsa nagyon akar előzni. Konyás konvoj. Úgy. Jó,
Tényleg a kis trabi megvan még? Szerintem nincs. Szerintem sincs. Nem láttam, akóta bolgattam. Szép erős hangja van. Ilyen reszelős. Tibi megtalálta a fotelt. Igen, már sörözök itt. Valamint hűtő, tűzszer, minden. Kész a konyha. Eddig szedi. Megyek tovább egyenesen. Köszi. Én jövök, Bandi.
Na, azt hiszem, lesz bőven kom. Egyőzzük eladni, mi? Egész hatékonyan szedjétek, aha. Aha! Na, hál' ennek akkor ez úgy néz, hogy nem babos, tehát... Ez jó. De ezt használtuk is 19-ben, nem is tudom, én is használtam. A Sosnoszkán is. Meg alapból használtuk valamelyik retrós mapon. Ennyi. 75%-on lett az IFA. 15 000. Hát akkor ma hanusra bihetel is mindjárt adni. Végre valami, ami nem bágos. Ugye? Igazából a Forst itt ezért is jó, a Combine is jó. Na hát itt hagytál egy fél zsák krumplit. Na mindjárt megyek vissza. Aztán visszafordulok. Hány sort lehet vele lefogni? Hát olyan 3-4-et, azt láttam. Amit úgy normálisan lehet fogni. Maradj! Megyek, kunyizok még a banditól is. Ja, jó. Hadd szenvedjen az ifa. Szerintem 4-et el lehet hozni vele szépen. 4 sort. Kényelmesen. Köszi. Nem néztem, hol kellene van. Ja, azt... nagyjából 4-et el lehet. Azt is a Bélához. Ez a Béla az minden. A Béla ez mindent megvesz, mindent is felvásárol. Úgy elgasszom, hogyha valaha is megyünk majd a Nordra, akkor lehet nyugodtan elvel, nem? A Nagyföldön. Igen, szigorúan a 64-esen. Így van. És úgy, hogy burgonya meg cukorrépa van rajta. Igen. Hát nem is tudom, szerintem egy olyan 10-20 live csak abból lenne. Szerintem sokan végignéznék. Á, nem hiszem. Nem hiszem. Azért most itt azért változatosan csináljuk itt a dolgokat, hogy remélhetőleg azért tetszik itt a hát azért nézőknek, mondom, hogy, hogy... Az első után kibukna mindenki. De lehet mi is. Ez biztos, hogy mi is. Hát két is... hónapig nem farmingoznánk. Ez körülbelül. Egyébként akkor legyen Forma 1, vagy valami más, mint vagy RTS. Igen.
el neked, mert nagy 35 méteres egy F1-es autóval. A szart menjen. Hazúzzon mi? Elhúzná amúgy. Hát a erőben megvan persze. Ez ott az első? Igen, a kisebbik volt. Ez meg a nagyobbik. Hát 12 000. Per kör. Aha. Az jó lesz, mert lesz belőle. Szerintem egy jó pár. Kitartás, jövök már visszafele. Okés. Még 88%-ban vagyok. Kiszállunk, azt megnézzük így körbe, hogy így néz ki ez a kis forsit KS6B. Üzemanyag tartály. Szűrő. Nem bírja az ízi felindulni? Semmi baj. Hát, szerintem vihetem is eladni. Száz százalék, ennyi. Tele. Ennyi, és pont nulla lett. Akkor pont jó van a... Jó ki lett számolva. ...kapacitás, aha. Na, miért nem dolgozol?
Épp azt néztem, hogy szép nagy silógödrünk van oda bent a tanyán. Bizony. Abba azért bőven mehet cucc. Ennyi, így olyan 12 000-et kapunk egy fogalmét, azt hiszem. Az nagyon jó. Nagyon rondos, kifagytál. Ja, látom, megállt. Nem szedi. Lehet elment vacsorázni. Ja, lehet. Jaj! Meg is teltem. Jövök már, itt vagy le. Neked kell elindítani az ürítést? Nem, csak szerintem úgy, hogy benne kell lenni, hogyha, hogy hívják, úgy, mint a kombányoknál is, hogy benne kell lenni, igen. Szerintem. De várj, kiszállok, azt megnézzük, hogy ürít, nem ürít? Ürít. Eddig. Megállt. Aha, tehát úgy, hogy benne kell lenni, mint a benne kombánynál. Kell. Igen. Hogy ürítsen. Mondjuk ez single playerben azért kicsit olyan gáz. Mert a 19-ben azért az csak úgy volt, hogy nem kellett ezzel mókuskázni. Nem kellett, ott nem kellett. Beálltál, kiraktad a csövet, beálltál arra, azt akkor szépen leürített. Bizony. Úgyhogy... ott annyiból másabb volt a sztori. Na, kérülté. Elnézést vagyok, csak hívott a természet. Hát az előfordul. A négy sors viszont elhagyja, hogy hívják ott az ötödiket.
Super. Akkor én elindulok a másik földre. Jó. Azt még szedni, Bambi? Még... Igen, számolja. Számolja, mert a csíka csak annyi, hogy tudod, valamiért leszedi a tetejéről a szárat. Azt az elszáradt részt viszont nem szedi fel. Akkor ezt visszaállhatom, na? 44-es. Igen. Én meg ezt elviszem eladni. Cuccot. Hulgonyát, és akkor jövök utána. Merre mentél rajta? Hát itt szembe átjöttem, ahogy hívják van. A földúton. És úgy jövök átfele. De jelent a köves úton is, ott a vasúti átjáron túl. Mert úgyis hittem, itt van lent anya. Azt meg kell kerülni, a másik oldalon lesz az 50-es. Hoppa. Köszi Tamás, hogy itt voltál, neked is szép estét. Jó éjszakát. Köszi, hogy itt voltál. Szia, szia, jó itt. Nem tudom, ezt a krumplit itt nem érzem olyan nagy üzletnek. Csak a... azért meg kis földeknek, kis bőrdek, nem tudom. Hát lehetséges. Hát mintha a cirokkal jobban kerestünk. Hát figyelj, most mennyit vittél már, E3-ot elvittél, nem? Az is igaz. 3x12. 14. Hát ja, most az utóbbi az kevesebb volt, de ja, 3x12, 36. Egész jó végül is.
Hát a 100-as van össze is kalapáltunk, nem? Hát A valószínű, játékkal. igen. Hát jó, hát lehet, hogy meg kellene várni a legjobb árat, és akkor jó lenne. Tehát most nem éri meg, most megvárni a legjobb árat igazából, mert ez is olyan, hogy hiába van kiírva, például, hogy amikor lesz a legjobb ár, kapásban akkor lesz. Igen. Tehát... Várjál, visszafordulok azt akkor. Ez a baj vele, hogy hiába mondja, hogy mi a legjobb vár, mert mikor ad le, mert akkor tényleg akkor lesz a jó ár, hát kapásban nem akkor van, hanem az előző hónapban is jó, amikor a nyár közepén is jó volt, tehát én már futottam bele ebbe is, ebbe a hibába, amikor The Single-ben játszottam. És köszönöm. Nem nincs mit. A Bandihoz. Ott meg is telt. Bocsánat, ez. Igen. Semmi baj. Farholok a tisztányi. Na, még akkor visszafele adsz nekem egy kicsit rajt. Az 2200 van benne. Az bőven tele leszek vele. Jó, megyek. Rohanok. Melyikbe kell? Hátsó. Hátsó. Köszi. Nincs mit.
Oké is. Fölmenjünk még a 30-ashoz. Hát... nem nagy föld amúgy. Nem nagy föld. Mirekkora kb. Nem tudom, Tibi mit mondasz rá? Mehet. Jó. Akkor menjünk. Max, ha nem végzünk, ott hagyjuk a gépet, aztán be lesz persze. Majd be lesz persze, nem tudom, hogy hívják. Sétunk 25-tel. Hanyasra mennyi? 30, ez fent van a jobb első sarokba. Aha, látom. Igen, megtervezem az utat. Hát én sem tudom, hol francba kéne elmenni, hogy jó legyen. Azt nézem, hogy itt a földeknél el tudunk menni. Hát itt a kertek alatt megnézzük, hogy mit lehet kihozni belőle. Micsoda beton tömbös út az a tájára. Ja, hát itt is van ez a kis fahíd. Ez szép kis cukorrép a föld, Andris. Csak volt. Mert? Na, mert én átmentem rajta. Ja. Most már nem cukorréka, most már tört réka. Na, azért még többet lehet kapni. Igen, mert valahol itt volt a reptér. Nem, az a mezőfalván volt a reptér. De az itt ez csak újfajta birkaistáló van. Igen, igen, tök jó, hogy jó istáló van. Mondhatni nem kicsit. Hát igen, csak
modern. Igen, igen. Nem az a retro. És ez a térkép széle. Bizony. Na, ezt így kell kiszámolni. Ugye? Na, ez volt az IFA teljes javítása. Az a 25 meg a 7? Nem, előtte még az a sok. Az ja. IFA, a pótkocsi, meg az IFA-nak a platója is. Külön-külön. Festésjavítás. Igen, mert hogy tényleg az, az különálló egységként szerepel. De legalább kocsia készítettünk, hogy nem lehet kiesni a map szélén. Erről figyeltek, igen. Voltunk olyan mappon, ahol simán ki lehetett. Ó, többen is, igen. Tivi, emlékszel? Mit csináltunk a Red Burton? Mikor ketten voltunk fönn? A nagy permetezőket, tudod, ezek a körbe-körbe ennek. Gyakorlatilag ezért bebagoltattuk a map szélére. Onnantól kezdve az ott maradt, nem lehetett használni se. Ja, ezt igen, az, azt a körbe menős, ezt a lináros öntözőrendszert mondod. Igen, igen, azt. Te Titusszal kardoztatok már. Igen. Utána kérdezte az egyik live-ba akaron, hogy mi történt azokkal. Valamilyen oknál fogva semmelyikőjünk nem tudta, hogy mi történt.
Menjél, Andris, nyugodtan. Köszönöm. Szépen vagy amúgy erre a földről is. Ha? Ja. Alapul. Igazából te mész oda-vissza, hogy a hosszába én meg folyamatosan mindig kerekítem lefelé. Legalább látni, hogy haladunk vala. Így van. Szépen körül van vágó. Én meg csak járkálok. Hát te meg hordod a pénzt. Ja. Annyi gondolkoztam, hogy van-e a játékhoz ilyen japán stílusú térkép? Egy kicsit ilyen kisebb földek, esetenként ilyen rizsföldek, ilyen erdősebb, ilyen ültetvényesek, meg ilyenek. Hát én nem igazán tudok ilyenről. Pedig az is hangulatos lenne, attól függetlenül. 19-hez, mintha vettek volna, valahol csináltunk rizsföldeket, meg kellett árasztanunk vízzel. Én nem emlékszek rá. Veronékkal játszottuk, de hogy az melyik nap volt, és ott még Atesz is bent volt. Hát akkor az azért nem emlékszek, pedig Atesz szerint nem játszottam. Ő szerette nagyon a Nordot, igaz? Igen. Na, hogy álltok? Van vitele? Már legyek is. Én is mindjárt. Hát akkor állj mellém, aztán csapos te is.
már most. Már most azért jól valafelén túl vagyunk, úgyhogy... Hát én már mehetek is így most vissza, mert elveszek. Pont 20 ezer. Ezek bérelt gépek, nem? Igen, majd a végén visszaadjuk. Ha vagy maga a gépet meghagyjuk és így cseréljük aszfalt. Esetleg, hogy fog szeretnénk cukorrépázni. Bár szerintem ettől a kompitól nem biztos. Majd elválik hangos. Mondjuk azt nézem, elég sok cukor ég a földön, a föld van itt körül. Akkor felejtős. Majd berakjuk a körszpét, azt megcsinálja, érted? Vagy a nagy holmi. Csak ilyen retróba tudod. Ilyen lepusztult hol, mert ilyen rozsdás lesz, majd minden. Ugyanúgy megmarad a 30 méteres vágóasztala. Szerintem induljunk el Tibi elé. Ahol dolgozok. Jó, ja, itt át lehet menni. Ezért. Na itt most a tanyát is megnézze, itt a gólya fent old fán. Igen, csak elég mozdulatlan. Hát, mi a madár ijesztős feeling. Érkezünk fel egy TV. Aha, vagy nem. Drótkerítés. Eljövünk a lelkedért. Amúra tudunk bemenni?
Az is drót kerítés. Ahol vagy ez a? Már odaírós sebb. Mindjárt átugom. Bardi már itt van. Hát jó, ő alul jött el. Én meg akkor még felülről. Még valami Bardi? Tessék? Még valami, amire neki tudsz venni. Neki? Ha nem mentem én neki semminek. Ja, értem. Nálam nem mentem neki semminek. Na lehet, hogy szerver szinten... Anomáliát féltem felfedezni az erőbe. Igen. Szerintem is. Ó, oh, hát ez a tarló között. És rőté? Nem marad bennem? Nem, én üres vagyok. Na, Roy merre van? Itt vagyok, már jövök. Itt. Itt vagyok már vadász lesni, ott kardikál ki valaki, hogy ez nem, nem csak az látszott úgy. Elsőbe fél neked. Ennyi. Azaz Bandi. Szerintem tökéletes. Az olyan, mint a gólya. Ó, oh, istenem. Károlyt megfordítani a kamerát. Tibi lassított felvételbe fut. Én nem futok. Mondom, itt futsz. Nézd. Ja, ott futom. Itt futsz, ja. Lassított felvételbe. A bolt előtt, mi? Igen. És hát Béla bácsi nálzod volt. Igen, igen. Kiszálltam egyszer a tőtőről. Hú, most a lassított felvétel, tudod egyből. Dzsinkelek. Most már eltűntél. Áááá, izé vagy. Én átugrottam a textúrám. Ügyes vagy. Megérdemled. Most benn vagy a házba egyik. Merka. Visszajönnek a jó régi emlékek. Most képzeld ide letámasztani egy puskát, ezt aki a gabonáért jön, az nem fog tovább menni. Annak vége, igaz? Na, hát akkor azt így visszaadom. Bandi. Emeld meg a pultot, Léci. Köszi. Na. Hát akkor nagyon szépen köszöntöm a mai játékot. Köszönöm mindenkinek, aki itt volt. További szép estét. Sziasztok. Sziasztok. Sziasztok.